Nádból beton több éves fejtörés után meghökkentő találmánnyal állt elő az Újvidéki Egyetem építészeti karának egyik végzős diákja. Természetes anyagból olcsó és egyben környezetkímélő betont állított elő, és hogy hogyan, az is érdekes. Így néz ki a jövő építőanyaga, a nádbeton. Első pillantásra olyan akár a szokványos betonblokk, de ez itt a környezetünkben terem meg, az Alföld nedves síkvidékein. Az apró kavics helyett ugyanis aprított nádból és portlandcementből készítette Bojan Bjelajac, az Újvidéki Egyetem építészeti karának végzős diákja, aki már évek óta tanulmányozza a nádat, mint az építészetben használatos alapanyagot. Figyelte, hogyan vágták, hogyan dolgozták fel, és hogyan készítettek belőle téglát, amely évszázadokon keresztül dacolt az időjárás viszontagságaival. Ez a tégla 200 éves. Már akkor úgy gondolkodtak az emberek, hogy azt az anyagot kell az építésnél felhasználniuk, ami körülöttük van, ez pedig a föld és a szalma. Ebből állítottak elő olcsó és egészséges építőanyagot. A fiatal építés szerint a nádtermesztés az építőiparon keresztül a Vajdaságban gazdasági lehetőség is. Az alacsonyan fekvő réteken, vízpartokon könnyűszerrel nagy nádmezőket lehetne termeszteni, amelyek a zöld területeket növelnék és közben megteremne a nádból készült beton alapanyaga is. Olyan épületanyagot akartam előállítani, amely elsősorban környezetkímélő, az embereknek egészséges lakásfeltételeket nyújt, és a belőle készült épület fűtéséhez kevesebb energiára van szükség. Egyben tehát jó szigetelő anyag is. A jövő téglájának kidolgozása nem volt egyszerű. Először is le kellett darálni a nádszálakat, majd hosszas kísérletezéssel meg kellett állapítani, hogy a nád milyen arányban legyen a többi összetevővel, a vízzel és a cementtel. A falazásra készített blokkok szemcsésebbek, míg az üvegtartó szerkezet anyaga a vékony fala miatt sűrűbb. Ennek kiöntésére egyedi vibrációs prést is konstruált a fiatal feltaláló. Bármennyire furcsán hangzik is, de a nádbeton tűzálló és ilyen szempontból teljes mértékben megfelel a haza és a nemzetközi szabványoknak. Ugyanakkor ellenálló a különböző élő organizmusokkal szemben is. Így nem kell toxikus védőszerekkel kezelni. Bár 60%-kal könnyebb a hagyományos betonnál, nyomásszilárdsága és teherbírása nagy. A már szabadalmazott találmányt feltalálója a becsei újítások kiállításán mutatta be először. A makkói IDEA elnevezésű rendezvényen pedig második díjat nyert.